Köszöntsük a nőket. Minden férfi köszöntse a nőket, a szerényeket és a nagymenőket. A vidámakat és a merengőket. A kedveseket és a még kedvesebbeket. Ők világunk éltetői, öröklétünk teremtői, kislányok és anyukák, unokák és nagymamák. Életünknek motorjai, rossz kedvünknek megoldói, a legfontosabb szereplőink, hölgyeink és hercegnőink. Férfi voltunk megmentői, családunknak teremtői, minden szépnek forrásai, minden jóság fenntartói. Boldogságuk nagyon fontos. Áldást kérő a jó kívánság. Minden férfi velük gondos, jusson nekik sok boldogság.